Sziasztok! Az Elite Smile csapatától kaptam egy otthoni fogfejérítő szettet, amit most ki fogunk próbálni. A csomagtartalma egy lámpa, illetve egy fogsim, 3 darab ampulla, ez a fogfejérítő gélünk, ezt kell majd a fogsínre helyeznünk. Van egy fogszínskálánk, amivel meg tudjuk nézni, hogy a jelenlegi árnyalat milyen, és majd a fogfejérítés után milyen lesz. Na, nézzük. Ha ezzel meg vagyunk, akkor helyezzük a fogunkra a fogsint, és kapcsoljuk be a lámpát. Ez automatikusan 10 perc után lekapcsol. Na, kész is lettünk, összesen tényleg 10 percet vett igénybe, úgyhogy azt gondolom bárkinek a napi rutinjába könnyedén beilleszthető, ezt 6 napon keresztül kell ismételni. Ha kedvet kaptatok, akkor tudtok rendelni az Elite Smile oldaláról, ezt be fogom ide linkelni, és amit még nagyon fontos tudni, és szerintem egy nagyon jó pluszpont, hogy egy munkanapon belül kiszállítják.